Az első, alapvetően szervezeti szempontból nézem meg a dolgot, illetve szemléletet szeretnék egy kicsit adni, hogy hogyan érdemes gondolkodni a szervezetben, horizontálisan, vertikálisan a készségek tekintetében. Fölírtam ide néhány funkciót magamnak itt az eddigi előadások kapcsán. Ugye először is arról van szó, hogy a munka az értékteremtés. Bármilyen szervezetben a lényeg az, hogy értéket teremtsünk valakik számára. Ugye itt ez a logika, hogy kik számára teremtünk értéket, ez alapvetően az EFQM modellnek a szemlélete is. Tulajdonosi értékteremtés, irányítói szervezet, tulajdonosi értékteremtés, vevői, dolgozói értékteremtés, a fenntarthatóság kapcsán nagyon jelentős, a környezeti, társadalmi értékteremtés, illetve a partnerekkel való hálózatos együttműködésben az értékteremtésnek a megvalósítása. Ezek a legfontosabb elemek, talán ismert a kifejezés, ez a stakeholder kapitalizmusnak a gondolatmenete alapvetően. Tehát ugye arról beszélünk, hogy régebben a szervezeteknek a fő fókusz a vevő és a tulajdonos volt, ma már azért sokkal szélesebb körben értelmezzük ezt. És a shareholder kapitalizmusból a stakeholder kapitalizmus felé mozdulunk el, szélesítve az érdekelt feleknek a listáját, illetve az érdekelt feleknek az elvárásainak való megfelelést is. Van, aki ismeri ezt, szívesen használom ezt a végtelen hurkot, mert ugye nagyon jól összekapcsolja az értékteremtést, a közvetlen értékteremtést, amikor elvégezzük a munkát, meg a fejlesztést, amikor fejlesztjük a munkát. És itt kapcsolódik nyilvánvalóan a minőséghez, de hát ugye a minőséget széles értelemben vesszük. Itt a modell például, az EFQM modell nem is minőséget, hanem értéket fogalmaz. És ezért fogalmaztam az előzőben is értéket. Tehát igazából az értékteremtésnek van egy köre, a ciklusban van egy kör, ami arról szól, hogy az értéket meg kell termelni, meg kell csinálni, ebben megvan egyfajta rutin, megvan egyfajta gyakorlottság, szabályozottság, szabályok, illetve ezt mindig egyre jobban kell csinálni. És akkor, amikor eljutunk egy olyan ponthoz, ahol át kell mennünk a fejlesztésre, akkor az arról szól, hogy hoppá, már nem elég az, amit eddig csináltunk, ahogy eddig csináltuk, csináljuk jobban. És ez meghatározza, ez a fajta logika meghatározza azt is, hogy milyen skillekre, milyen készségekre van szükség egy szervezetben. Ez az én nézőpontom, mégpedig az, hogy ma a változásokat a technológia változása vezérli. Alapvetően ez a Gergő előadásában is elhangzott. A technológia, mert a technológiának a fejlődése gyorsabb, mint az emberi elme fejlődése. És hát nehéz lépést tartani vele. És itt az embert kiemelve két dolgot érdemes figyelembe venni. Az egyik a tudás, tehát amit tudok magabiztosan, megfelelő színvonalon tenni, csinálni, a másik pedig a szándék. Itt is volt szó a motivációról alapvetően. Tehát ennek a kettőnek kéz a kézben kell járni ahhoz, hogy egy eredmény megszülessen, egy érték megszülessen. És ugye ehhez kapcsolódik a képességek, készségeknek a fejlesztése. És még egy nagyon fontos dolog, a generációk. Nem tudom, ki mennyire követi ezt a veterán, baby boomer, XY, Z alfa sorozatot, ahol most éppen tartunk, és nem tudom, ki követi, Steiger volt Krisztián, ugye? Krisztián, nem tudom, a neve ismerőse, ő generációkutató, most nagyon népszerű, ugye volt egy Friderikus podcastja valamikor decemberben, és azóta gyakorlatilag mindenhonnan ő ömlik, meg ez a fajta generációfelfogás. És nem véletlen, azért, mert a munkahelyek szembesülnek azzal, hogy ezek a fajta generációk, akik más élménytartományban nőttek föl és szocializálódtak, másképpen állnak hozzá a munkához. És más sebességben gondolkodnak a saját előrehaladások tekintetében is például. Hát itt elég sok, tehát a technológián túl, illetve a technológia tulajdonképpen befolyásolja ezt, hiszen a generációkat
ebben a fajta felfogásban az infokommunikációs technológia mentén igyekeznek csoportosítani, és ez az XYZ alfa generáció, ez leginkább ehhez a fajta élményrendszerhez kapcsolódik, ami az infokommunikációhoz kapcsolható. Ugye azt mondjuk, hogy vannak hard, meg vannak soft készségek. Ugye nyilván ez a szervezetnek a jellegétől és a szervezetnek a működésétől függ, meg attól, hogy mi az a konkrét érték, amit termel. De az, hogy elvégezzük a munkát, az, hogy egy folyamatban dolgozunk, az, hogy egy folyamatban értéket teremtünk, az egy kicsit inkább a hard készségeket vetíti előre. A fejlesztés az viszont nagyon sok esetben a soft készségekre támaszkodik, és azokat hasznosítja. Ugye egy szervezet az többnyire hierarchikus. A hierarchiában ugye általában legalul, vagy legfelül, attól függ, milyen a felfogás, történik az értékteremtés. Ugye itt vannak a folyamatok, itt vannak azok az emberek, akik a folyamatokban dolgoznak, legyen az bármi, tehát az legyen egy könyvelési folyamat, vagy legyen egy termelési folyamat, egy összeszerelő folyamat, vagy nem tudom, bármilyen, akár mezőgazdasági folyamat is. A legalsóbb szinten van az értékteremtés, ahol a konkrét dolgok történnek. Ehhez tartozik egy irányítás. Az irányításnak is megvan a saját szerepe, hiszen valamilyen fajta munkacsoportoknak az összefogása szükséges alapvetően ahhoz, hogy működjenek a folyamatok. Nem minden működik automatikusan és autonómul. Aztán vannak a szervezetben olyan rétegek, akik inkább rendszerépítéssel foglalkoznak. Minőségbiztosítás, rendszerépítés, HR, olyan rendszerek, tervezési rendszerek kialakítása, irányítási rendszerek kialakítása. Ezek mind rendszerépítések. Én így hívom. Nyilván ez egy leegyszerűsített kép, de látszik az, hogy elkülönülő feladatok vannak. Ez nem feltétlenül jelenti a hierarchia magasságát, ez elkülönülő feladatcsoportokat tartalmaz. Illetve hát valahol a szervezet tetején, ez már azért meg is hierarchikus egy kicsit, van egy másfajta felelősség, van egy másfajta feladatcsoport, ami jövőképalkotással foglalkozik, ami arról szól, hogy hová megyünk, hova megy a szervezet. És ennek a szervezetnek milyen módon és hogyan kell majd eljutnia oda, ahova el szeretné juttatni a szervezeti működést és a szervezeti jövőt, vagy a szervezeti fenntarthatóságot elérni a szervezet. És itt jön be az, hogy ugye ezek a körök, ez a végtelen tudok csak itt jó egyszerűen ábrázolni viszonylag rövid idő alatt. Ugye végrehajtás és fejlesztés. Látszik, hogy a különböző szinteken különbözők az arányok. Tehát mások az elvárások. Más az elvárás a konkrét értékteremtési folyamatokban a hard skill-ek tekintetében, meg a soft skill-ek tekintetében. Itt fölmerült a probléma megoldás, ugye a skill-ek között is ott volt a kommunikáció, az együttműködés, stb. Tehát ezen a szinten is van szükség a probléma megoldás kapcsán, főleg ahogy a szervezetek egyre laposabbak és egyre átalakul a munka, átalakulnak a feladatok, automatizálás, ipar 4.0, mesterséges intelligencia és egyéb dolgok, amik bizonyos automatizmusokat átvesznek, és egyre több teret adnak az emberi együttműködésnek és a gondolkodásnak és a probléma megoldásnak. Ugye az irányítás terén ott kiegyenlítettebb a kép, legalábbis az én tapasztalataim szerint. A rendszerépítés területén az inkább fejlesztés, tehát az már a működés fejlesztéshez, folyamatok fejlesztéséhez, háttérrendszerek kialakításához kapcsolódó skilleket, képességeket igényel. És nyilvánvalóan a jövőképalakítási feladatcsoportban ott pedig már azok a skillek szükségesek, amelyek a jövő alkotásnak a támogatását szolgálják. És ugye itt jött be, Kálmán vetetted föl azt, hogy ezeket az egyéni skilleket szervezeti skillekké. Tehát akkor, amikor egy szervezetben gondolkodunk, és abban, hogy hogyan fejlesszük a szervezetet tovább, akkor szintenként érdemes átgondolni, hogy akkor hol mit akarunk fejleszteni. Egyéni szinten azt mondjuk, hogy ő majd ide fog kerülni valamikor, 3 év múlva, bár mondjuk az Z-generáció ezt nem szereti, mert ők már órak után oda szeretnének jutni. De ettől függetlenül, ha van egy útvonal, vagy még van, igen,
Ha van egy útvonal, és ezt az útvonalat meg kell tervezni. Át kell gondolni, önfejlesztés, belső szervezeti tanulás és belső egyéni tanulásoknak az ösztönzésen keresztül is, tananyagok fejlesztésén keresztül is, meg különböző egyéb coaching, mentoring és egyéb programokon keresztül. Hogy? Ha tudjuk miért. Ha tudjuk miért, így van. Ide jön be ugye a legnagyobb karika a jövőkép alkotás, amikor a miérteket keressük meg a szervezet számára. És hogyha megvan a szervezet számára miért, akkor mögé lehet építeni az útvonalat. Egyéni és csoportszinteken. És például a HS szempontjából ez egy érdekes koncepció lehet. Még HS-en nem beszéltem meg. Egy érdekes koncepció lehet, hogy hogyan építsék föl a különböző útvonalakat. Ugye van ilyen karriertervezés, nagyon sok szervezetben van karriertervezés, karrierútvonal, egyéni teljesítményértékelés, ami karriertervezéshez is kapcsolódhat. De hogyan lehet ezeket tudatosan úgy fölépíteni, hogy az egyén eljusson odáig, ameddig a saját ambíciói elviszik, vagy ugye a szervezetből távozik. Ilyen is elő szokott fordulni. És nagyon fontos, és itt megint utalnék egy kicsit az EFQA modellre, amelyik azt mondja, hogy megfelelően kell szegmentálni, például itt most ebben az esetben a dolgozókat. Horizontálisan, vertikálisan kellőképpen tudjuk szegmentálni őket, és a szegmensek mentén találjuk ki az egyéni és a csoportos fejlesztéseknek a szükséges elérendő céljait, tehát a skilleket, a készségeket, képességeket, illetve azokhoz szükséges módszereket, eszközöket, coaching, mentorálás, e-learning, számtalan lehetőség, számtalan dolog adódik. Kérdés van ennek, vagy majd utána. Mert igazából már csak egy van, hogy ne az, amikor felvételiztetünk, vagy amikor embereket keresünk, munkatársakat keresünk, akkor ne azt nézzük meg, hogy milyen iskolája van, hanem hogy milyen a hozzáállása. A hard és a soft skill-eknek valamilyen módon az előre meghatározott ideális arányát kell létrehozni. De alapvetően sokkal könnyebben fejleszthetők a hard skill-ek, mint a hozzáállás, tehát az emberi tényező. Én ennyit akartam, nem akartam nagyon elhúzni az időt.